utolja, hogy legszívesebben pizsamában nézné a meccset. Ja, semmi. Keine Meinung. Na most olyan rettentő hideg van itt, hogy szenást fognak kapni. Megsajnáltam a szoptatus teheneket. Kapcsolunk négy kereket, mert gyanítom, hogy anélkül nem indul el. Bizony. Na hát a szenás bál az, mire eljesztett, tejsavas erjedéssel képzett zöld takarmány. Előállítani igényesen. Nekem 3 évig nem sikerült. De most, idén, szuper, szuper lett kiáll, szuper. Azért szurkálom meg egyébként a homlokrakodóval a tetejét, ez is ilyen platina cucc, hogy nem kell akkor, hogy olyan nehéz beledugni a kést, meg elvágni, hanem így gyakorlatilag lesz egy a tetején egy ilyen lyukas genez. Ezért van itt a kés amúgy. Nézzék, látszik, nézzék. Leeresztő szelepe le van fagyva. Ereszti a levegőt, mint a rossz. Jáját húzni. Vagy valfagyom az egész. Nem baj. Hú, de rohadt hideg. Gyerekek. Gyerekek. Szenás berakás előtt. Ki kell szednie. A bokkás. Jansz 89-es persze. Abból gyere. Hagytad a kis bikát. Na ott figyelni, a sarokba, vas mellett. Ott van. Itt van a kis szerencsét. Na szóval az előtt, hogy az ember berakná az új bát, ezt a szart, amit nem esznek meg, azt ki kell dobálni a sárba, mert mit tudom én. Nekem meg lefagy a kezem, tudod?
De kis kukoricát dobtam bele nekik tegnap. Ez nem a bálában volt, ez a sok kukorica, szóval. Ez már kell egy kesztyű. A bundádból majd csinálok, vesz meg. Szar vizes széna. Nem is széna. Igazi fos. És nem csoda, hogy nem eszik meg. A 17-es ilyenkor mindig háriázik. Tényleg le fog fagyni a kezem. Én ezt már szedegettem ki. Gatinak a lász ide vagy oda. Rohadt leeresztő szerep. Teljesen megfagyott. Szokásos dolog van, hogy figyelni kell, hogy a közepére pottyantsa az ember. Különben a háló leszedés az egy elég nyűgös dolog úgy, ha hozzáér a tetőfalához. Ezek lefagy a kezem. Látszos lesz, de fölmászol rá, azt akkor csak körbe-körbe így lehúzod, és akkor nem kell sétálgatni itt az állatok szarvába egy szinten, meg ilyenek. Hát gyorsabb is, na, egy kicsit a dolog. Na jó, egyétek a szarrá fegyetszenest. Látom, már jössz, mi? Most, megéreztem.